Gyöngyök útjának mai szakasza talán a Cserhát legvadregényesebb és történelmileg is legjelentősebb szakaszain fog keresztül vezetni, hiszen innen Nógrád-Sipekről indulok el, és Hollókő érintésével, az Isten tenyere kilátó felkeresésével fogok eljutni Garábra, a garábi nyereg alá. Egy körülbelül 20-22 kilométeres távolság ez. Nagyon várom már, nagyon készülök a látványra. Az idő ma is rettenetesen meleg, de remélem, hogy azért a táj kárpótol majd. Hajrá akkor! Ezen a mai úton beszéljünk egy kicsit arról, hogy az zarándoklat nem csak egy vallási gyakorlat volt, hanem erősen átszőtte a középkori képzeletvilág. Így nem meglepő, hogy az utakat legendák, csodás történetek és babonák övezték. Az egyik ilyen csoda vagy legenda például Szent Jakabhoz és a csillagmezőhöz kapcsolódik. Santiago de Compostela neve ugyanis a Campus Stellae szavakból ered, amely azt jelenti csillagmező. A legenda szerint Szent Jakab sírját remeték fedezték fel, akiket csillagfény vezetett el a megfelelő helyre. Ugyancsak Santiagohoz kapcsolódik a kagyló csoda. Ez szerint egy lovag, aki lóval a tengerbe esett, élve került elő, testét pedig Szent Jakab kagylói borították. Innen ered egyébként a kagyló, mint jelkép is. Egy másik közismert történet pedig a felakasztott kakas legendája volt, ami nevével ellentétben arról szólt, hogy Santo Domingo de la Calzada városában egy igazságtalanul felakasztott zarándok fiú végül életben maradt, mivel a sült kakasok a bíró asztalán megszólaltak, hogy tanúskodjanak mellette. A zarándokokat emellett tabuk és hiedelmek is övezték. A közgondolkodás szerint a zarándok szent állapotban volt, így nem volt illendő megtámadni vagy becsapni, illetve a zarándok az Isten útján járó embernek számított. Emiatt sokan hitték, hogy aki zarándokokat bánt, arra átok fog szállni. Az is elterjedt hiedelem volt, hogy aki a zarándoklat közben hal meg, különleges kegyelemben részesül majd Isten előtt. Bevett szokás volt, hogy a zarándokok egy követ vittek magukkal otthonról, és egy adott ponton, például a vaskeresztnél, a kaminon, letették, jelképezve ezzel a bűnöktől vagy a terhektől való megszabadulást. Sajnos a középkorban azonban visszaélések is előfordultak, például sok koldus és bűnöző álcázta magát zarándoknak, emiatt idővel kialakult egyfajta bizalmatlanság is velük szemben.
hosszabb zarándokutakat számos furcsa és különös történet övezte. Például fennmaradtak olyan beszámolók, amelyek szerint egyes zarándokok évtizedekre eltűntek, majd csodás módon visszatértek. De voltak olyanok is, akik vezeklésből teljes hosszában mezitláb tették meg az egész utat, vagy súlyos láncokat viseltek magukon az út során. Az ilyen nehezítéseknek egyik enyhébb formája volt a fogadalmi némaság, vagyis az, hogy a zarándok az egész út alatt nem szólalt meg. Voltak továbbá természetfeletti hiedelmek is. Bizonyos hidakat például ördöghidaknak neveztek, mert építésüket démoni segítségnek tulajdonították. Egy-egy hegyi hágóhoz gyakran szellemtörténetek kapcsolódtak, illetve úgy tartották, hogy bizonyos források csak a tiszta szívű zarándokoknak adnak gyógyító vizet. Érdekességképpen azt is említsük meg, hogy bár a középkorban a rekord fogalma nem létezett a modern értelemben, de extrém vállalások igenis voltak. Voltak olyanok például, akik életük során mindhárom fő zarándoklatot megtették, azaz elmentek Rómába, Santiagóba és Jeruzsálembe is. Mások a több ezer kilométeres gyalogutat bot nélkül tették meg. De olyanok is akadtak, akik életük során akár 10-15 nagyobb kegyhelyet is felkerestek. Mint látjuk, a zarándoklatot gazdag legenda körövezte, csodás gyógyulások, természetfeletti jelek, szent relikviák és különös történetek. A zarándokút így nem csak a fizikai térben, hanem a képzelet és a hit világában is bejárandó út volt, ahol a valóság és a mítosz szorosan összefonódott.